Sziasztok, ez itt a Szívből jövő, én Balázs vagyok. Szia uram, én pedig Márk. És most pedig, hogy a 2026-os évet magunk mögött tudhatjuk, nézzük meg, hogy milyen programok valósulhattak meg a tavalyi 2025-ben megnyert Magyarország ifjúsági fővárosa címnek Igen, hát mondjuk köszönhetően. el, hogy Debrecen és Udvarhely, vagyis Udvarhely és Debrecen volt Magyarország ifjúsági fővárosa 2026-ban. Micsoda év volt. Bizony, rengeteget tanulhattunk egymástól, és nagyon jó együttműködések jöttek ki ebből az egészből. Úgyhogy nézzünk hát meg egy párat a legjobb pillanatok közül. A címnek köszönhetően létrejött a Kreatív Lab, ami tulajdonképpen egy alkotó bázis, ahol a fiatalok kreatív gondolkodásra sarkalhatják egymást, illetve inspirálhatják egymást, mivel tudjuk, hogy a kreativitás az összehozza az embereket. Igen, ezek meg már ugyanik a Common Udvarhellyel, erről annyit kell tudni, hogy ez egy közösségi költségvetés fiataloknak, ahol fiatalok a fiatalokkal, a fiatalokért dolgoznak. Nagyon menő volt, én nem is tudtam, hogy vagyunk ennyien, tehát annyi mindenkit megmozgatott, hogy az ami hihetetlen. És idén is megrendezésre került a Made in Debrecen Könnyű Zenei Fesztivál, ahol közel 200 zenekar zenélhetett és szórakozhatott együtt. De viszont ez évben a székelyudvarhelyiek is eljöttek hozzánk. Igen, a Sikulus Fesztivál nyerteseivel, a Sikulusról annyit kell tudni, hogy ez Erdély egyetlen magyar tehetségkutató fesztiválja, így a legnagyobb is, ezt mindig mi rendezzük meg Udvarhelyen, és hát a győztes csapatnak egyébként én voltam a mentora, úgyhogy egy kis büszkeség, ott voltunk mi is a Made in Debrecenen. Úgyhogy rengeteg hagyományunk van a tehetséggondozásban és az oktatásban, és hát a város nagyon jól tudja, hogy a fiatalok jelentik a jövőt, így hát ösztöndíjakkal segít minket az utunkon, illetve hogyha mélyíteni szeretnénk a tudásunkat, ott az Agora Tudományos Élményközpont, ahol a természettudomány több ágával megismerkedhetünk, illetve a legújabb tech kütyükkel is akár találkozhatunk, és Debrecen nagy hangsúlyt fektet az OTIO-ra való felkészülésre. Emlékszem a villanyos kutyára, a robot kutyára, hát az nem ült le a Juti falatért. Hát de legalább nem is harap. És hát itt volt a Mozdulj Debrecen, és folytatódott, és közösen kicsik, nagyok együtt táncolhattak, illetve nagyon sok táncegyesület közösen felléphetett. És hát mi így maradunk testben és lélekben együtt egészségesek. Nálunk is volt hasonló, az Erdélyi Táncház találkozó nagyon nagyot szólt, otthon Székelyudvarhelyen a központban, több napon át, több száz zenész, több ezer táncos, az egész Kárpát-medencéből, és hát olyan hangosak voltak a hegedűk, a brácsák, hogy még most is zúg a fülem. Hát köszönjük, hogy itt voltatok, és reméljük, hogy még lesz ilyen együttműködésünk. Igen, aki 2027-ben nyer, nyugodtan csörízzük, mert nem fogjuk góztolni. Bizony, tippeket adunk nagyon szívesen, és rengeteget tanultunk ebből, és hát hallgattak ránk a nagyok. Az önkormányzatoknál ilyen nem volt, hogy a nagyok hallgassanak a kicsikre. Bizony, úgyhogy Debrecen és Udvarhely szíve sose dobogott még ilyen fiatalosan.